Filmházunk bemutatja Walt Disney 101 kiskutya című amerikai rajzfilmjét. Szereplők: Roger Kaló Flórián, Anita Csűrös Karola, Szörnyella Váradi Hédi, Pongó Horváth László, Perdé Nádasi Mirtil, Jasper Agárdi Gábor, Horász Garas Dezső, Nenni Tolnai Klári, Chips őrmester Rátonyi Róbert, ezredes Képesi József, kapitány Zács János, valamint Steiner Andris, Bán Andris és Agárdi Imre. Zenéjét szerezte George Bruns. Írta Dodie Smith 101 Dalmát Dog című könyve nyomán Bill Peet. A magyar szinkron a Pannonia Filmstúdióban készült. Magyar szöveg Veszeli Ferenc, szinkronrendező Bán Róbert, hangmérnök Bársony Péter, rendezőasszisztens Szilágyi Judit, gyártásvezető Stollár Mária. Rendező Ken Anderson. Rendezők Wolfgang Reitermann, Hamilton Laske és Clyde Geronimi. Forgalomba hozza a Moké. A történet, amit most elbeszélek, Londonban esett meg, nem is olyan régen. Akkoriban egy legénylakáson laktunk kedvencemmel, közvetlenül a Regent's Park mellett. Gyönyörű tavaszi nap volt. Unalmas időszak egy legényember számára. Ó, ez az én kedvenc házi emberem, Roger. Roger Radcliffe. Amolyan muzsikus lélek. Á, nem. Én ez a pettyes vagyok. A nevem Pongó. Hát tudják, az a legenda, hogy a legényembereknek boldog, vidám aranyéletük van, merőben ostobaság. Nyilvánvaló az én öreg kedvencemnek szüksége volt valakire. Ám ha rajta múlik, minden bizonnyal aglegényként éljük le életünket. Egyedül csak a munkájának élt. Dalokat írt, szerelemről, vagyis olyasmiről, amiről egyáltalán semmit sem tudott. Emellett elég intelligens volt, már emberi mértékkel nézve. Sőt, nyugodtan mondhatom, hogy a maga nemében jóképű is. Igazán semmi akadályát nem láttam annak, hogy egy csinos élettársat keressünk a számára. El is határoztam, hogy mindent megteszek ennek érdekében. Hát persze kutyaszemmel nehéz elbírálni az emberi szépséget. Na igen, de támadt egy bizarr ötletem, miként válasszam ki az igazit. Szokatlan tenyészet. Merőben szokatlan. Ez nem nekünk való. Nem. No csak, lássuk a következőt. Kissé túl gömbölydett formák. Nem. Csak. Ez nem mondom. Ez aztán cifra szépség. Csak azt hiszem túlságosan cifra. Sőt, több is, mint cifra.
túl vénecske, túl fiatal. Hát bizony, nem könnyű probléma. Na lám, ez már jobban ínyemre való. Gyönyörűek a lábai, mind a négy. Hát ha a lány is ilyen formás, no csak, ő is gyönyörű. Azt hittem álmodom. Ha 100 évig is keresnék, se találnék még egy ilyen párt. Helyes, a parkba igyekeznek. Kitűnő hely az ismerkedésre. Csak el tudnám valahogy intézni. Hoppá! Roger sose hagyja abba a munkát 5 óra előtt, az pedig már késő. Lehet, hogy megállt az órán? Ezt nem értem. Jó, megyünk. Mindjárt, öreg fiú. Na! Pongó, mi ütött belé? Mi ez a nagy sietség? Lassabban, Pongó! Attól féltem, nem érjük utol őket. Az is lehet, hogy csak átvágtak a parkon. Ám hirtelen rájuk találtam. Itt a remek alkalom tervem megvalósítására. Azám, csak hogy Rogerre nem számíthatok. És ismerem, letelepszik a fűre, aztán egykedvűen pöfékel és kész. Minden rajtam múlik. Hát akkor, mivel is kezdjem? Mindenek előtt felhívjuk magunkra a figyelmet. Bolond jószág. Hozod vissza. Na, gyere, add ide. Pongó. Mi lesz, Pongó? Nos, egy ideig úgy látszott, beválik. Végre egymásra néztek. Úgy ment minden, mint a karikacsapás, amikor váratlanul elmentek. Na gyere, te véngazember, hazamegyünk. Csak hogy én nem adtam fel. Elhatároztam, hogy ha törik, ha szakad, én összehozom őket. Bocsánat, kérek, kisasszony, kérek, elnézést kérek, én igazán nem akartam. Kérem, mit jelentsenek? De kérem, hát higgyel! Mit képzel? Elnézést, kérem, távol áll tőlem! Eltenem! Mit csinál? A vadonatúj tavaszi kosztümöm és a gyönyörű új kalapom. Higgyel, rettenetesen sajnálom. Majd segítek is, asszony. Higgyel, ha tudnám, ilyen borzasztóan, bár el sem tudom képzelni, mi a csoda ütött belé. Én nem is tudom. Még soha nem csinált ilyesmit. Most már mindegy, nem számít. Csak kérem, menjen. Igen, legyen szíves. De én... Várjon csak, várjon. Tessék, itt az enyém. Fogod-e szeretni, bátorítani és becsülni? Kitartasz-e mellette jóban, rosszban?
és lemondva mindenki másról hajlandó vegyes hírig tartó örök hűséget esküdni néki. Igen. Vagy 6 hónapig egy kis házikóban laktunk nem messze a parktól. Szerény kis otthon volt, de éppen megfelelő a magunkfajta kezdő fiatal pároknak. Perdikén, drága, jól vagy? Hát hogy ne szívem, persze. És különben is más kutyáknak is születtek már kölykei, nem? Ez itt Nenni, a legremekebb szakácsnő és házvezetőnő. Annyira kedves, megértő lélek, hogy néha szinte kutyának nézném. Roger! Itt az uzsonna! Gyere szívem! Hogy tetszik-e szám? Tatam, tatatam. A szöveg szellemes. Előbb a melódia jön, drágám, csak azután a szöveg. Jaj, Pongó, ez ő lesz, az a szörnyű nőszemély. Ez Szörnyella lesz. Imádod barátnőt. Szörnyella de frász. Megvan! Szörnyella de frász, Szörnyella de frász, elég, ha csak rád néz, bárki ráz a láz. De Roger! Én vett kész Isten csapás, ha látsz. Szörnyella, Szörnyella, mint gyilkos pókuly áldozatra vár. Roger, még meghal. Szörnyella, Szörnyella de frász. Eressze be, Nenni. Anita, drágám! Hogy vagy? Pocsékul, drágám, pocsékul, annyi bajom van és gondom. Hol vannak? Merre vannak? Hová csodába bújtattad őket? Bújtattam? Kiket? Kiket? A kutyakölyköket. Nincs időm játszani. Elárulod végre? Ó, az legalább 3 hét. Az ilyesmit nem szabad elsietni. Te milyen szellemes vagy. Gyere, te dög, gyere. Gyere ide. Szörnyella, megint új bunda van rajta? Imádom a bundákat, szívem, ez az én egyetlen szenvedélyem, majd meghalok értük. Különben is van olyan nő ezen a nyomorúságos világon, aki nem. Én is szeretnék egy bundát, de még annyi minden kellene. Hát persze, a kis egyszerű Anita. Tudom. Ez a kis rozoga ház, a te tündérkastélyod. És szegény Rogeret, a félelem és gáncs nélküli királyfi. Ugyan, Szörnyella. És persze még itt vannak a kis pettyes barátaid. Igen, be kell vallanom, hogy valóban gyönyörű bundájuk van. Iszol teát, Szörnyella? Nem rohannom kell, majd értesíts, ha meg lesznek a kis vakarcsok, ugye megteszed, drágám? Hát persze. Viszontlátásra, édesem, 3 hét múlva. Csókollak, édes. Először azt hiszed, Szörnyella ördög, de később, hogyha már magadhoz térsz, elmúlik már a fész, és ráismerni vélsz, hogy ragadozó, ravasz, gonosz dög. Reménytelen eset van. Bestiát, vérszopó nőt, egy ketrecbe dugnám, és bezárnám őt, mert nélküle az élet oly csodás. Szörnyella, Szörnyella de frász. Roger, olyan bolondos vagy. Perdi,
Ez az átkozott boszorkány a kölykeinket akarja. Azokra fáj a foga. Ne aggódj, Perdi. Majd meglátod, nem lesz semmi bajuk a kölyköknek. De mit akar velük? Nem hinném, hogy szeretné őket. Ó, Pongo. Először olyan boldog voltam, de ezek után azt kívánom, bárcsak meg se születnének. Szegény kis drága Perdin. Mit tehetett volna? A kölykök pontosan időre érkeztek egy viharos, vad októberi éjszakán. Nyugi, pajtás. Megszülettek! Megjöttek a kis kölykök! És mennyi? 7! 7! Ez igen, öreg fiú. 7 kölyök. 9! 11! 11! 11 kölyök. Találtam, Pongó. Várjunk csak! 13! Nem, 14! Ó, 15! 15? És a kismama is egész jól van, hál' Isten. No. Te aranyos kis öreg, te. 15 kutyakölyök. Pongó, öreg fiú, ez bámulatos. Ki hitte volna? Gyere csak ide, te vénk az ember. 14! Már csak 14! Egyet elvesztettünk. Szegény, ártatlan kis jószem. Hát, öreg Pongó, ez csak egy a 15 közül. És talán segíthetünk még. Nézd csak, Pongó! Anita! Lenny! 15! Újra megvan mind a 15! Roger, sikerült feléleszteni. Hála Istennek. Nézd, mintha csak új lenne. Mit szólsz hozzá, Roger? 15 kis kölyök. 15 pettes bundál, ez csodálatos, igazán csodálatos, pompás. Hogy az ördög vinné el, hiszen ezek keverék korcsok, nem pöttyösek, fehér patkályok. Nem igaz, ezek nem korcsok. Majd lesznek pöttyeik is, csak ki kell várni. Igen, ez így van. Néhány hét és előjönnek a pettyek. Ó, tényleg? Ez esetben elviszem valamennyit, csak mondd meg szívem, hogy mennyi az ára. Attól félek, hogy ez nem megy. Szegény Perdinek megszakadna a szíve. Anita, ne légy nevetséges, nem tarthatjátok meg őket, hisz alig jut magatoknak is, he? Majd csak meg leszünk, ne félj. Tudom, persze, tudom, Roger. Roger, dalai. De most már elég ebből az ostobaságból, 2-szer annyit adok értük, mint amennyit érnek. Hát ezzel meg mi van? A fene vinni el ezt az átkozott vacak tollat. Mikor vihetem el a kölyköket? 2 hét vagy 3 hét múlva? Soha! Micsoda? Mi nem adjuk el a kölyköket. Nem, egyetlen egyet sem, megértette? Anita, te érted ezt? Én igazán nem tudom, most viccel.
Azt hiszem, hogy ezt nagyon is komolyan. Hát persze, hogy csak tréfál, ugye? Nem. Ez így van. Nem adom el őket. Egyetlen egyet se. Megmondtam, és kész. Maga szerencsétlen fickó. Maga. Rendben van. Tartsa meg a kis kakarcsait, egye meg őket. Tessék! De figyelmeztetlek, hogy végeztünk. Végeztem veletek. Azért is megszerzem, csak várjon, ezt még megbánja. Maga. Idióta! Ó, Roger, drágám, nagyszerű voltál. Akár csak egy hős úgy viselkedett, úgy bizony, mint egy igazi hős. Perdi kedves, az összes kölyköt megtartjuk. Bizony, valamennyit. Roger kiadta az útját ennek az átkozott nőnek. El is ment. Bizony, drágám, örökre elment. Ó, Pongo. Elintézi ő azt a vén lókököt. Villámnál nincs külön kutya a földön. Bizony. Még külön, mint a papa. Nincs külön kutya a papánál. Most mit fog csinálni, papa? Ssss, figyelj csak oda, majd mindjárt meglátod. Nézzétek, hogy szalad a gyáva. Ez a piszok vénrabló. Szeretném széttépni a pofáját. Foltos, kitől hallottál ilyen csúnya beszédet? Anyától biztosan nem. Vigyázz, villám! Ne félj benni, meglásd, bekever neki egyet. Foltos. Elkapja a frakját. Pötyi, vidd donétok fejed, nem látunk. Mama, szólj neki. Gyere le szépen, Pötyi, fogad szól. Mellélőtt, elhibázta. Éhes vagyok, mama. Olyan éhes vagyok. Ugyan, Pufi, hisz az előbb vacsoráztál. Akkor is éhes vagyok. Olyan éhes, hogy felfalnék egy egész elefántot. Ott van a szikla mögött! Szegény villám, eltalálta őt. Nem találta el, ravasz az öreg villám. Majd meglátjátok. Na ugye, megmondtam, cseles fickó az öreg. Pötyi, eredjon én! Éhes vagyok, mama. Nagyon éhes. Hogy ki lesz a győztes, azt a jövő heti folytatáskor megtudják. Az öreg villám mindig győz. És ha már a győztesről beszélünk, Blöki tápszerből készül a legfinomabb kutyasütemény. Blöki tápszer mindent meg, hogy minden kutya elletem. Ez teljesen ősletek, kopászom Blöki tápszer. Így úgy, mint okos. Perdi, be kéne dugni őket az ágyba, mielőtt sétálni megyünk. Ugye jöhetünk mi is, mama? Adjajunk, mama. Még sosem voltunk el. Gyerünk, gyerekek, lefeküdni. De mi nem vagyunk álmosak. Úgy szeretnénk sétálni menni. Jöhetünk, papi? Na gyerünk, fockok, ágyba. Lássuk csak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nem vagyok álmos, éhes vagyok. 14. Így úgy, mint okos kutyák, szanat virágban ámulnak. Így farkas erős leszek, a titkok lökik a szem.
Ne feledjék tehát, barátaim. Elég, Pötyi. Mindössze csupán Gyerünk az ágyba, te kis csibész. Horász, ott mennek a drágák. Szokásos esti sétára indultak. Nézd, milyen aranyos, szerelmes pár. Befordulnak a sarkon, aztán irány a park. Ez nekem sehogy se tetszik, Jasper. Csupán egy gigszer, és mehetünk a rács mögé. Eredj már, Horász, egy csomó dohányt kapunk. Igen. De én azon gondolkodom, Mit csináltál? Te csak ne gondolkozz, megértetted? Én vagyok itt a góré. Nyomás, komám! Senki sincs itthon, csak a kis dundi szakácsnő, de ne félj, Cimbora, elintézem én diplomatikusan. Na igen, de én félek, hogy mégiscsak balul üt ki. Gyere te, betyár, és most szépen be az ágyba, mind a többiek. Te, ne rakoncátlankodj, huny be szépen a szemed most, és aludjál. Légy jó, kisfiú. Hát ez meg ki lehet? Jó estét, nagycsám! A villanyvezetéket szeretnénk ellenőrizni. Ugyanis a gázművektől. Az elektromos művektől vagyunk. De mi nem kértünk semmiféle ellenőrzést. No igen, nagycsám, de egy új törvényt fogadtak el a parlamentben, a 104-es Nemzetvédelmi Törvénycikk 29. paragrafusát a lakosság érdekében. Felőlem ugyan csinálhatnak a parlamentben, amit akarnak, de ide be nem teszik a lábukat, amíg az úr nincs itthon. Adjuk ezt, Dagikám, nincs nekünk most időnk a bájtársalgásra. Szépen beereszt bennünket, és kész! Nem értenek a szóból? Vagy talán süketek? Megmondtam, hogy nem jöhettem be! Nézd csak oda, milyen goromba kis méregzsák! Nem merészeljen felmenni oda! Nem hallotta? Maga laklik olyankó, ezt megkeserüli! Ha azonnal nem takarodnak a hátul, rendőrt hívom! Takarodjanak, megértette? Maga csirkefogó! Látja, hölgyem, ez fájt, hogy ülj szóval illessenek. Most már akkor sem maradnék, ha maga kérne rá. Még egy csésze teáért sem. Horász, hallasz? Félek, hogy itt nem szívesen látnak bennünket. Fogd a tucot és megyünk. De szedd a lábad, szaporán. Elfenki, segítség! Hívom a rendőrséget, segítség! Jó éjszakát, Dagi, szép álmokat! Semmire kellünk, Gatvickó, hogy adok én neki! Közönséges talvaj népség! Ezek képesek, és elvitték az ezüst evőeszközt. Lefogadom, hogy elvitték. A kölykök eltűntek. Pötyi, Foltos, Pufi, elvitték a drágáimat. Jaj, nekem mit csináljak? Tolvaj gazemberek, rendőrség, ellopták a kölyköket, segítség, emberek, segítség! Kutyarablás. Na hát, ki hallott még ilyet? 15 kölyök kutyát elraboltak, aranyos kis teremtések. Na ám, a kis Anita, meg az erényes Beethovenje, csak pipázgas. Szegény bolond Roger. Halló? Jasper! Maga megőrült, Jasper! Hogy merített fel? Torkig vagyunk már ezzel az egésszel! A pénzünket akarjuk! Egyezzünk meg a felében! Míg a munka nincs kész, addig egy vasat se! Jasper! Megérted, Jasper? Az összes újság tele van velük! Benne van a fényképük! Ne törődjön vele, elfelejtik holnapra! Nem tetszik ez nekem, Jasper. Hozd be a sát, te hülye! Micsoda? Nem magam is, Horásznak mondtam! Agyalágyult hülyék!
Lehet, hogy megvannak. Halló, felügyelő úr, halló! Ott van Ki? Anita. Anita. Téged keres. Halló? Borzalmas, drágám, egészen oda vagyok. Éppen most olvastam az újságokban, el sem tudom hinni. Igen, szörnyellak, kétségbejtő. Azért hívott, hogy vallomást tegyen? Roger, kérlek. Ez egy kígyó. Igen, mindent megtettünk. Értesítettétek a Igen, rendőrséget? felhívtuk a Scotland Yardot. De attól félek... Hol vannak? Bolondva. Anita! Ne haragudjál. Igen. Ha valamit megtudunk, majd felhívlak. Köszönöm, szörnyella. Roger, elismerem, hogy különc, de azért mégse tolva. Számomra ő az első számú gyanúsított. Jól tudod, hogy a Scotland Yard lenyomozta. Mit akarsz még? Magam sem tudom, szívem. Nem tudom. Roger, most mit csinálunk? Mihez kezdünk? Perdi, félek, hogy minden rajtunk múlik. Pongo, hát nincs semmi remény. Már csak egy van. Az éjjeli ugatás. Az éjjeli ugatás? De drágám, az csak egy pletykalánc. A leggyorsabb módja a hírközlésnek. Ha a kicsik a városban vannak, azt a londoni kutyák tudni fogják. Az esti sétán majd riasztjuk a környék kutyáit. Félek, hogy senki sincs itt. Nagyon hideg az idő. Akkor is meg kell próbálnunk. Perdi, hallod? A nagy dándok Hampsteadből. Pongo, nyughass már! Fel akarod lármázni az egész környéket? Na, maradj nyugton! Gyere, Perdi, menjünk! Nem hallod! Megbolondultál, Pongo! Na! Gyerünk, Pongo, gyerünk, hazamegyünk! Dani, ki táviratozik? Pongo az a Regents Parkból, általános riadó. Mi van? Mi történt? Mondd el, Dani! Mondd el, mondd el! Maradj csendbe, várj csak! Mi a fene? Ez komoly dolog. Micsoda, Dani? Mi az a komoly? 15 kis dalmát kutyakölyköt elloptak. Hogyan? És értesítették a rendőrséget? Az emberek mindent megpróbáltak, most rajtunk a sor. Általános riadó. Majd én továbbítom. Na csak. Cenci, gyere be! Kokó, maradj csendben! Vizsla, mi van? Mi ez a nagy izgalom? Mi történt? Mit pletykálnak?
Nem pletyka, Gági. Londonból jött a hír. Tényleg? Igazán? Elloptak 15 kölyköt. Itt nincsenek kutyakölykök. Utoljára Fifinek voltak, de azok már megnőttek. Akkor legjobb, ha továbbadjuk a hírt. Vagy értesíteni fogom az ezredes urat. Ő az egyetlen, aki ugató közelben van. Nem hinném, hogy ilyenkor ébren lenne. Akkor is megpróbálom. Ha kell, egész éjszaka ugatni fogok. Úgy hallom, az öreg visla. Riadót fúj. Őrmester! Csipszőrmester! Hé, őrmester! Parancskapitány! Ugatójelzés. Riadó jelentse az ezredes úrnak. Igen is, ször, már is igen. Ezredes úr? Merre van ezredes úr? Ezredes úr? Ezredes úr? Mi ez, kizavarog itt? Csipszőrmester jelentkezik. Csip. Ja, persze, Csipszőrmester. Ezredes úr, kérem. Mondja csak, Csips, mit ugat maga itt nekem ének idején, mi? De szőr. Csend legyen, haja. Riadójel. Igen, az. Jó lesz, ha körülnézünk, jöjjön, Csips, futólépés. Igenis, szőr. A szomszéd majorból szőr az öreg vizsla. Az ördögbe is, ő az. Nos, halljuk, mit akar? Az ezredes. Az öreg harcos, ő az. Várja a jelentést. Csak vigyázz, jó hangosan ugas, másképp nem érti meg. Egy vonítás, 2 val. Hosszú és rövid. 2 rövid szőr. Az mit jelent, szőr? Londonból jött. Nagyon fontos lehet. Úgy van, majd mindjárt kiderül. Háromszor 5-ös, az annyi, mint 13. 15, ezredes úr. Na, persze, 15. Pöttyös, pereg. Nem, dehogy is köcsög. Hogy mi? Köcsög? Elloptak 15 pöttyös köcsögöt. Micsoda zagyvaság. Talán meg kéne ismételtetni. Mi? Persze, természetesen. Két ugatás, meg egy vonítás. Szőr, ez úgy hangzik, mint kölyök. Hát persze, kutyakölyök. Ezredes úr, most jut eszembe. Vagy 2 napja ugatást hallottam a kastélyból. Ugyan a Defrász házban a ostobaság évek óta lakatlanul áll. Nézzék csak, a kastély kéménye füstölög. Különös, felettébb különös. Legjobb lesz felderíteni a helyszínt, majd közlöm az öreg vizslával, hogy álljon készenlétben. Kérem, álljon készen. Vajon mit akar? Azt magam se tudom. Ó, lehet, hogy tud valamit az öreg. Na hát, hogy ez milyen izgalmas! Az ilyen újdi öreg helyeken mondják, kísértett félék is járnak. Lári-fári, ezredes úr. Minden őrmester azért legyen óvatos, hát ha valami hókusz-pókusszal találja magát szedbe. Nos, előre, őrmester, irány az ellenség, rohamra. Parancsára, ezredes úr.
vagytok a 15 ellopott kutyakölykök? Nem, minket nem loptak el. Pénzért vettek. És 99-en vagyunk. 99-en? Talán azok az újak lesznek. Nekik nyakkörük is van. Őket nem boltba vették. 15 kölyök? Nem számoltuk meg. Ott ülnek a tévé előtt. Megszámolom őket. Csak nehogy észrevegyék. Kik? Az a két alak, Horász meg Jasper. Szörnyű gonosz fickók. Ide figyelj, Horász! Fogadjunk, hogy eltalálom őlországa orrát. Ezt csináld utána, bukás! Hé, Jasper! Kine idd az egészet? Nekem is hagyjál! Csak egy kortyot legalább! Ugyan, Horász, az ilyen lőré nem való a magadfajta pompás fickónak, még kukacok nőnének a hasadba. Hát jó. Csak vedeld be az egészet. De remélem fejreállsz tőle. Hé, Jasper, mi ez? Te vetted ki? Lássuk csak. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hé, mászol le onnét, te nyomorult kis makarcs. Eredj innét, mert nyomba vagyon csaplak, te méregzsák. Nézze meg az ember. Az ördögbe hol is tartottam, tudom már 9, meg 3, az 12, meg 1, 2, 3, az 15. 15 kölyök. Az ördögbe, a fenébe. Hé, Horász, vendégügyöt, a círmos. Hogy szereted a macska húst? Sütve vagy pörköltnek esetleg párolva? Van valami újság? Mi történt? A Dándog híreket hozott nekünk. A Primrose Hillen akar találkozni velünk. De hogy jutunk ki? Hát, a hálószobán keresztül. Ott nyitva van az ablak. Gyerünk! Pongó, nagy újság van. Mit tudtál meg? Megvannak? Megtalálták a kölykeinket? Nyomukra akadtak valahol északon, Suffolkban. Hála az égnek. Még ma indultak? Természetesen. Minden perc, drága. Helyes, veletek megyek a Camden Roadig, ott majd eligazítalak. A Vitzmársba értek, keressétek meg az öreg vizslánt. Ő majd elirányít az ezredeshez, aki elvisz benneteket a kölykeitekhez, a De Frász kastélyba. De Frász? De Frász kastélyba? Ó, Pongo, hát mégis ő volt. Talán ismeritek? Nincs veszteni való időnk. Ó, csak későn ne érkezzünk. Járjatok szerencsével! Ha eltévednétek, lépjetek érintkezésbe az ugató lánccal. Segítségetekre lesznek!
Nincs róluk semmi hír. Semmi, egy árva szó se. Eltévedtek, vagy fogságba estek, vagy valami hasonló. Ki tudja? Ezredes úr, nézze, egy autó jön. Badarság, őrmesterük nem tudnak vezetni. Valóban, szőr, de az autó a de Frász kastélyhoz tart. Az ördögbe, megállt a kapunál. Megállt? Ezer mennykő, jó lesz utána nézni a dolgoknak. Gyerünk, őrmester, futó lépés. Igenis, szőr. Vegye át a figyelést, kapitány! Értettem, szőr. Nagyon sajnálom, Mr. Simpson, de a válasz nem. 6 kérdés lement. Még Nincs marad most időm vitatkozni, meg kell csinálnunk ma este. Egyszerűen igennel vagy nemmel kell felelnie. Megértették? Ma este? Még túl kicsik. Tehát egy fél tucat bunda se telik ki belőlük. Bunda, kutyabőrbunda. Legyen akkor csak fél tucat, de nem várhatunk. Ránk törhet a rendőrség, végezzék el a munkát még ma éjjel. De hát hogyan csináljuk? Várunk is én, ahogy akarják, folytsák meg, üssék fejbe őket. Nincs kéznél kloroform. Egy csepp sem, és ételünk sincs. Nincsen. Fú, te a sád. Mit várom én, hogy csinálják, csak csinálják. Mégpedig most nyomban. De kisasszonykám, legyen már egy kis szíve. Hadd nézzük meg először az adást. Csak találja ki, mi a bűne műsor. Ide hallgassanak, hülyék! Reggelre visszajövök, ajánlom, hogy addigra készen legyenek a munkával. Különben hívom a rendőrséget, én magam! Megértették! Ennek felesett réfa, Jasper. Előbb megnézzük a műsort, aztán majd hozzákezdünk. Kérem, írja fel a nevét. Gyerekek, kifelé. Megcsítek a bőrötöket. De hogyan? Ott van egy kis lyuk az ajtó mellett, ott a falon. Gyertek utána. Pssz, óvatosan, gyerekek. Oda néz, Jasper! Látod? Az öreg hájfejű. Tényleg, ki hitte volna a hájfejű Fonsmáter? Csasorban, gyerekek, ne tömöljetek. Egyenként egyszerre csak egy. És most az est utolsó versenyzőjeként bemutatom önöknek Mr. Percival Fonswatert. Nos, Mr. Fonswater, amennyiben a zsűri nem tudja 10 kérdés feltevése után kitalálni az ön szokatlan bűnét, 2 hetes, ingyenes üdülés nyerhet a tengerpartra. Na persze csak azután, ha már letöltötte büntetését. Nos tehát, halljuk az első kérdést. Felügyelő úr. A bűne, miszter, minősíthető lopásnak, hisz sorba. osztogat, betöréses lopás, vagy hasonló. Gyerünk sorba állni, gyorsan. Mr. Fonswater hivatásos betörő, de ezúttal másért csukták le. Tessék, Miss Purple. Tehát ha az ön bűne nem rablás, lehetséges, hogy valamiféle, hogy is mondjam, csak erőszakoskodás. Úgy értem, hogy... Na gyerünk, Miss Birdwell, gyerünk, időnk lejár. Igen, persze. Egy szóval netán hidegre tett van. Az ördögben. Nem, Miss Birdwell, nagyon sajnálom, a válasz nem. Mr. Simpkins. Igen. Hogyha sem betörést, sem gyilkosságot nem követett el, akkor talán megsértette, áthágta a város rendjét. Nem. A válasz nem még innét, te kis vaka. 3 kérdés lement. Maradt 7. Tessék. A kérdés, meg kell mondanom, elég bonyolult. Bizonyára egészen rendben. Sajnálom, hölgyeim és uraim, de kifagytunk az időt. Örökösen ezt csinálják. Megkérhetjük Mr. Fonswatert, hogy jövő héten ismét fáradjon ide. Úgy befejezhetjük a játékot. Jó ét, kedves nézők, viszontlátásra jövő héten, ugyanebben az időben. Gyerünk, Horász, lássunk hozzá. Én fejbe verem őket, te meg megnyúzod. De, hogy épp fordítva, Jasper. Vagy én verem fejbe őket, és te nyúzod meg. Hé, Horász, oda nézz! Megléptek, egyszerűen kisétáltak ezen az átkozott lyukon át. Hozd a zseblámpádat, 1-2 elkapjuk őket.
mennek. Fel az emeletre. Gyere, kicsi, gyere! Gyertek, kiskutyák, gyertek! Ne féljetek a jó öreg Jaspertől! Ne féljetek, nem bántunk titeket! Nem azt mondtad, hogy fejbe vágjuk őket? Szaralagos! Te eredj oda! Én meg majd átkutatom ezt a szobát! Kiskutyák, gyertek elő! Nem bántlak benneteket, gyertek! Az a rühes macska, az vezeti őket! Gyorsan el kell kapni, Horász! Tetőkkel ütötte! Vigyázz, jönnek! Nyomorult kis tögök! Így rászedni bennünket! Elláttuk őket minden jóval, és tessék, ez a hála! Úgyis van, Jasper! Hé, Horász, ott vannak! Őrmester, hol az ördögben van? Bocsánat, szőr, de most nincs időm, sietek! Csukd az ajtót! Innen nem menekülnek! Unom már ezt a fogócskázást! Pongo, félek, hogy eltévedtünk. Nem lehetnek messze. Ezer mennykő. Ez biztosan Bongó lesz. Az ezredes, gyere! Ezredes úr, ön az ezredes? Úgy van. Ha nem tévedek, ön Pongó? A kölykeinknek nincs semmi bajuk. Most nincs idő magyarázatra, minden perc drága. Utána... Kövessenek! Rajta, Horász! Egy csapásra 10! Hát ezek meg kicsodák! 2 veszett hiéna! Rajta, Horász! Intézd el őket! Na, itt vagyok mögötted! Megállj, te hülye, te! Hé, mit csinálsz, Jasper? Üldözd ezt a 2 bestiát! Ezer ördög és pokol! Ezek szörnyetek! Leütlek, mint a kutya! Támadni, Chips, gyerünk! Ne zényeljen rohamot! Nem, ezredes úr! Visszavonulás! Persze, az ördögbe is visszavonulás! Visszavonulás! Jasper! Segíts! Ezt a szörnyeteket! Gyere, Ferdi, menjünk! Eleve nem nyúzom meg valamennyit! Elkapjuk őket, hadd ígérek is! Ó, picikéim, drágáim! Ugye megnőttünk, papa? Gyerekek, hisz megesztek. Hogy vagy te nagy vendőj? Hoztál nekem finom ennivalót? Megvagytok mind a 15-en. 2-szer annyian vagyunk. 99-en. Hogyan? 99-en? Hát ők honnét valók? Minek kellett neki ennyi kis kölyök? A bundánkra arra fájt a foga. Lehetetlen. Bizony, szőr, kutyabőrre. Ugyan, Chips, még hogy kutyabőr, miféle badarság ez? Pedig ez így van, szőr.
fejbe akartak kólintani minket, hogy megnyúzzanak. Ez egy szörnyeteg, boszorkány. Mit tegyünk, Pongo? Vissza kell jutnunk Londonba. És mi lesz a többiekkel? Ők mit fognak csinálni? Perdi, hazavisszük őket. Valamennyit. Ez a kötelességünk. Ezredes úr, jelentem. Fények az úton. Egy teherautó közeledik erre. Az a két gonosz lesz. Horász meg Jasper. Követik a nyomokat. Kihasználjuk a szembeni fölénchips. Fúvasson riadót. Támadunk. Ezredes úr, félek, az végzetes lehet. Úgy gondolja? Igaza van. Jobb, ha menekülünk. Arra hátra, keresztül a mezőn. Helyes, helyes. Indulunk. Köszönjük valamennyiüknek. Nem is tudom, hogy háláljuk meg. Csak a kötelességünket teljesítettük. Kétségtelen. Így van. Induljanak már. Jönnek. Gyertek, gyerekek, gyorsan. Sok szerencsét. Úgy van, sok szerencsét, Pongo, és ne féljetek, mi majd feltartjuk őket. Hát ez meg miféle vadállat? Eredj az utamból, te átkozott, és szétverem a fejedet! Gyerünk már, Jasper, és nincsenek itt. Biztosan elbújtak a szélába, gyerünk, add ide a gyufát. Kifüstöljük őket. Figyelj, kapitány! Bent visz! Vigyázz! Nézd, arra mentek a nyomorultak. Gyerünk, kocsival elébük kerülünk, és útjukat álljuk. Valahol itt kellene lenniük. Jasper, azon gondolkodom. Már megint? Hát, ha a patak jegén mennek, hogy ne hagyjanak nyomokat. Gyögyön, te tökkel ütött barom. A kutyák nem ilyen okosak. Jöhettek, Perdi. Tiszta a levegő. Becsaptuk őket. Igaz, papa? A papa túljárt az eszükön. Csendesebben, gyerekek. Olyan csúszós ez a jég. Menjünk inkább a hóba. Nem szabad nyomot hagynunk, fiacskám. Nos, nyomukra akadtak? Nem is, mintha a föld nyelte volna el őket, pedig átkutattuk az egész átkozott környéket. És halálra fagytunk. Legjobb, ha feladjuk. Csak azt próbáljátok meg! Előkerítitek őket, még ha jövő karácsonyig is tart. Most pedig indulás! És hol nyisvátok ki a szemeteket, hülyék? Jaj nektek, ha nem találtok rájuk! ...94, 5, 6, 97, 98... Pötyi! Gyere, Pötyikém! Gyere, kisfiam, nem szabad föladni. Olyan fáradt vagyok, és olyan éhes. És úgy fázik a farkincám, meg az orrom hegye, és fázik a fülem is. Meg a mancsaim is fáznak. Pongo! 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 Már majdnem feladtuk a reményt. Találtuk nektek szállást a tejgazdaság istálójában. Hála az égnek! Perdi! Perdi! Találtak szállást! Itt az útmenti tehénistállóban! Gyertek, kicsikém!
Nincs messze, csak pár lépés innen. Gyertek utánam, gyerekek. Csak hercegnő. Láttál már valaha is ilyen sok kölyök kutyát? Milyen aranyos csöpségek. Fáradtak szegények. Szegény kis jószágok, alig állnak a lábukon. És hogy fáznak? Valamennyi itt van, Pongo. Igen. Mind a 99. A híres Pongo família. Ha tudnák, hogy aggódtunk magukért. Kerestünk benneteket. Féltünk, hogy elfogtak. Hogy tudtatok ilyen nagy utat megtenni? Méghozzá ilyen ítéletidőben. És ezekkel a csöpségekkel? Éhes vagyok, mama. Olyan éhes vagyok. Én is éhes vagyok, anyu. Én is éhes vagyok, mama. Én is éhes vagyok, anyu. Sajnálom, gyerekek. Megisszák a meleg tejet, finom, friss. Hol van, mama? Hol az a tej? Kaphatunk, mama? Gyertek, gyertek, kicsikéim. Erre, gyerekek, erre hátra. Ne rohanjatok, csak szépen lassan. Pufi, várj szépen, amíg sorra kerülsz. Ne aggódjatok, mindenkinek jut. A kis drágák. Pongo, sikerült nektek szereznem egy kis maradékot. Köszönjük. Nem valami sok, de talán Dinsfordig elég lesz. Dinsfordig? Ott van egy labradori testvérünk, a kedvence fűszeres. Bocsáss meg, igazán sajnálom. Aludj csak, barátom. Pihenj csak nyugodtan. Nem kell aggódnod, én majd őrt állok. Nem is tudom, mi lett volna velünk, ha... Ugyan, örülök, hogy segítségetekre lehettünk. Bár tehetnénk értetek még többet is. Ha arra gondolok, hogy valaki bánthatja ezeket az aranyos kis kölyköt... Lady! Bár csak örökre itt maradhatnának velünk, olyan édesek. Hadd aludjanak, szegénykék. Úgyis olyan kimerültek, és még olyan nagy utat kell megtenniük. Mozgás, gyerekek! Mozgás! Milyen érdekes felfedezés. Szóval így akartak túljárni az eszemen. Jasper! Hurrá! Itt vannak a nyomok, a faluba vezetnek. A fenébe is. Tényleg ők azok. Maguk menjenek a jobbra eső úton, én meg a másikon. Diszkorban találkozunk. Van egy kocsi, amely hazáig visz titeket. Egészen hazáig? Perdi drágám, hallottad? Mindannyiunkat. Nem kell többet gyalogolnunk? Reméljük sikerül. Gyertek, jó lesz sietnünk. Kocsival megyünk, gyerekeim, gyertek, gyertek! Látod azt a teherautót? Londonba megy, mihelyt kijavítják a motorját. Mindannyian belefértek. Ott jön Szörnyella.
Jonas is. Mi lesz velünk? Hogy jutunk el a teherautóig? Nem tudom, Perdi. De el kell jutnunk, az biztos. Mama, papa, Foltos belökött a kandallóba. Pötty kezdte, nem igaz. Te kezdted, azért is te. Legyetek jók, ne veszekedjetek, gyerekek. De Perdi, van egy óriási ötletem. Pongo, mit csinálsz? Ide nézz, labradori lettem. Bekormozzuk magunkat, és senki sem ismer ránk. Ez aztán remek ötlet. Gyerünk, gyerekek, hemperegjetek bele. Azt akarod, papa, hogy mind piszkosak legyünk? Kormosak, ugye, papa? Mint a kéményseprők. Mama, tényleg szabad? Tegyétek, amit apátok mond. Jaj, de jó! Mindig szerettem volna piszkos lenni. Ez az, gyerekek. Minél feketébbek lesznek, annál jobb. Kész vagyok. Én is. Várj csak, várj, így nem lesz jó. Ne egyszerre, gyerekek. Pufi, hová rohansz? Te még nem vagy kész. És most szépen gyertek utánom, gyerekek. Becsapjuk őket, nem ismernek ránk. Ó, Pongo, úgy félek. Oda nézd, Jasper! Lehet, hogy feketére festették magukat. Zseniális vagy, Horász! Végre fején találtad a szöget. Hát persze, hát a kutyák festeni szokták magukat. Te tökken ütött szamár! Idáig jól ment. Eredj, Perdi. Kormozz be te is magad. Én a következő csoporttal megyek. Legyen már egy kis megértés, Elvis. Csontig vagytunk. Egész éjjel őket hajkuráztuk, és nem ettünk egy falatot sem. Itt vannak ebben a faluban, és meg kell, hogy találjuk őket. Kutassanak tovább! Csak észre ne vegyen. Siessünk, nem sokára indul. Most próbálja még egyszer. Gyorsan, Perdi. A kocsi hamarosan indul. Siessünk. Megyek a többiért. Így most már jó lesz. Gondolig biztos kitart. Jobb lesz, ha ön is felszáll. Nézd csak, Jasper! Gyorsan, Horász, gyere! Gyerünk, gyerekek! Gyerünk, mozgás! A kocsihoz! Papa, oda néz, figyel bennünket. Menjetek, gyerekek! Nem, ez lehetetlen. Lehet, hogy csak kápráltat. Jasper! Horász! Jasper! Ott mennek a kocsival! Utánuk! Gyorsan utánuk! Pongo! A nyomunkban van. Mi lesz velünk? Hé, Lady!
elment az esze? Hogy lehet ilyen bolondul hajtani? Ilyen egy őrült nőszemély. Gyerünk, lökjük az árokba a kocsijukat! Fogja be a száját! De Roger, hisz ez volt az első nagy sikered. Több pénzt hozott, mint amennyit reméltünk. Igen, tudom. Egyszerűen nem akarom elhinni, hogy elszöktek. Ilyesmit nem tennének. Hoztam egy kis karácsonyi italt, hogy felviduljanak. Már ha egyáltalában fel tudnak vidulni. Ó, azok az aranyos kis kölykök. Néha éjszakánként hallani vélem az ugatásukat. De aztán kiderül sajnos, hogy csak álmodom. Roger, hogy kerülnek ezek ide? Labradori kutyák. Dehogy is, csak be vannak kenve korommal. Nézzék, csak ez az aranyos kis pöcc. Pongo, te vagy az öreg fiú. Pongo, ő az Pongo. Ó, Perdi, drágaságom, foltos! Pupi, Penny, ó, Csibéd, mind itt vannak, mind. Ez aztán az öröm. Roger, ez a legszebb karácsonyi ajándék. Valóságos csoda, nézzék, tele az egész ház kölykökkel. Anita, lehet, hogy káprázik a szeme. Legalább 100 kiskutya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, meg 2 az 11. 12, 36, itt 36 van. Meg 36 az 47. 14, 16, 18 meg 47. 10, 15, 12, 13, 14, 15. Várj, itt még van 60. 78 meg 6 az 84, és 15 meg 2 az annyi, mint egy 101. 101 dalmáciai? De hát hogy kerültek ide ennyi? Pongo, te vénk az ember. És mihez kezdünk velük? Megtartjuk őket. Ebben a kis házban? Majd szerzünk egy nagyobbat vidéken. Lesz egy kis farmunk. Egy dalmát dog farmunk. Roger, ez nagyszerű ötlet. Sőt, mondhatnám pompás. Szerzünk egy farmot, csöpségek. Na, mit szólsz? Jó ötlet, Pongo? Majd veszünk egy farmot s az élet, oly szép lesz, oly derűs, oly jó. Ma, olyan éhes egy otthont, vagyok. egy fészket, hol gond nélkül élhet, és boldogan minden lakó.